Szép estét kívánok, köszöntöm az Esti Mérleg nézőit. Székesfehérvár vendége volt Nógrádi György, nemzetbiztonságpolitikai szakértő, egyetemi tanár. Nógrádi professzorral a nézők arról beszélgethettek, hogy mi vár ránk a következő időszakban a magyar migrációs kérdésről, illetve Európa, illetve a világ változásairól. Nézzük meg az erről készült összefoglalót. Világ. Egy olyan világban élek, és én adtam most egy interjút a rádiónak, a tévének és egy újságnak, ahol a második világháború vége óta még nem volt békés nap. Én jelezni szeretném, hogy nem is látom az esélyét annak, hogy belátható időnkben ezen a világon békés napok lesznek. Ez szörnyű. A második megjegyzésem az, hogy meghalt tavaly két ember, akiket én nagyon-nagyon szerettem. Az egyiket úgy hívják, hogy Helmut Schmidt, talán ismerik a nevet, német kancellár volt. Furcsán hangzik, egy hete árverezték el Hannoverba az arany cigarettás dobozát, 780 gram, 18 millió forintért ütötték le, csodálatos, szép volt, 60. születésnapjára kapta Walter Scheeltől, ha ez a név még valamit, német államfő volt, egy liberális politikus, és a német himnusz első három szava volt ráírva, Einigkeit, Recht und Freiheit, egyesülés, jog, szabadság. Nagyon-nagyon szeretem őket, én ahányszor Németországban voltam, én egy tisztességes társadalmat ismertem meg. A mai helyzet teljesen más, 2015 óta Németország nem az, ami korábban volt, erről majd később szeretnék beszélni. A másik, akit nagyon szerettem, és elég sokszor volt szerencsém életemben vele találkozni, az Egon Bár volt, aki a legismertebb német biztonságpolitikus volt, sajnos meghalt, aki azt mondta, és én több százszor elloptam tőle ezt a mondatot, mindig elmondtam, hogy lopom, hogy a biztonság csak a múltban abszolút, a jelenben relatív, a jövőben kiszámíthatatlan. Én ezt fenntartom. Tehát ha tőlem megkérdezik, hogy mi történt fél órával ezelőbb, én baromi jó elemzem. De megkérdezik tőlem, hogy mi lesz holnap reggel, fogalma nincs senkinek. Tehát én megőrülök akkor, amikor van egy terrorcselekmény, és másnap szívvel lépnek szakértők, előre tudtuk. Miért nem mondták? Tehát én ezeket szeretném elmondani. Én nagyon sok helyen népszerű vagyok, néhány helyen nem. Én nekem nagy a szám, én ezt tudom, mondhatnám, hogy a pofám, de ez egy csúnyán kifejezés. Püspök úr előtt óvatosan fogalmazok, de így működik a világ. Pont. Mi az, amit szeretnék elmondani önöknek a globális erőviszonyokról? Az első megjegyzésem az, hogy az Egyesült Államok a világ vezető hatalma. Lehet szeretni, lehet nem szeretni az USA-t, de ettől még elképesztő fölény van az Egyesült Államoknak, néhány dologban, ilyen a hírszerzés. Szeretném elmondani, aki információval rendelkezik, ővé a hatalom. Tehát nem úgy működik ma a világ, hogy én baromi értelmes vagyok, a kutyát nem érdekli. Milyen információkat kapok? Zárójel. Én nagyon sok cégnek voltam, vagyok a főnöke 1990 óta. Ezért is nagyon sokan nem szeretnek, bármilyen kormány volt, engem előbb-utóbb átvettek. Én ennek nagyon örülök. Pont. 8 évig voltam a magyar hadipar elnöke, és jártam a világot. És megszoktam azt, bocsánat, hogy aki velem szemben ül, az azt tudja képletesen, hogy mit reggeliztem. És én azt mondtam akkor, hogy elvárom a magyar szolgálatoktól, hogy ugyanannyi információt kapjak, mint aki velem szemben ül, mert ha nem kapom meg ugyanazt az információt, akkor engem ledarálnak. Hihetetlen érdekes. Mi az USA lényege? Az Egyesült Államok ma az 5 angol száz hatalommal, ez Kanada, USA, Nagy-Britannia, Ausztrália, Új-Zéland, szőröstől, bőröstől lehallgatja a világot, mielőtt rákérdeznek minden országot. Még egyszer. Ha egyszer ráérnek, a CIA legfontosabb elméleti szakértője kb. 3 hónappal ezelőtt kiadta a könyvét magyarul, ahol leírja azt, hogy a hidegháború korában, és ezt nagyon szeretném megérteni, a bejövő információk 80%-a hírszerzésből jött. 20%-ot kapott az USA a baráti országoktól. Jelenleg 80%-ot kap, de 20% információ hírszerzésből jön. Nem tudom, ki tudja, hogy németül, kb. 4 héttel ezelőtt a német közszolgálati tévében ment egy film arról, hogy működik a német hírszerzés. Ahol elmondták azt, hogy 80 német nagykövetsége van önálló része a hírszerzésnek. Ahol elmondták azt, hogy 5 része van a hírszerzésnek Irakban, 5 része van Afganisztánban, senki nem a saját nevén szerepel, és a szükséges információkat próbálják megkapni. Mi az, amit nekem tudni kell? Az,
hogy az öt ország, amelyik információkhoz jut, nem adja tovább. Mit mond az USA, hogy nekem hírszerzést kell folytatnom azért, mert le kell győznem a nemzetközi terrorizmust. Mi a szépséghiba, hogy ez nem igaz? A bejövő információ kb. 10%-a vonatkozik a terrorra, 90%-a a gazdasági hírszerzés. Élet-halál kérdésem a gazdaság. Zárójel, nekem rendkívül érdekes a dízel botrány, én naponta a német tévét nézem. De ahány autógyárat megnézek, az nem stimmel. Nem csak a Volkswagen nem stimmel. A francia, amerikai, japán és a többi kocsik sem stimmelnek. Mindenki hamis adatokat adott le. Pontosan tudja mindenki, hogy ezt miért tették. Még egyszer én egy bevezetőt tartok, utána önök jönnek, bármit kérdezhetnek. Öt ország tehát információval rendelkezik. Ez mit jelent Európára? Hogy én, mint Európa, nem kapok infót. Addig kaptam valamennyit, amíg Nagy-Britannia az Európai Unió tagja volt. Abba a percben a britek kilépnek, sokkal kevesebb információhoz jutok hozzá. Na most senkit ne lepjen meg, hogy a britek azt mondják, hogy minden infót át fognak adni. Ebből egy kuk nem igaz. Szeretném elmondani, hogy a Brexit tárgyalásoknak nincs elmélete. Soha történelemben ország nem lépett ki az Európai Unióból, nincs ember, akinek fogalma lenne, hogy mi lesz hónap reggel a kilépési tárgyalásokban. Egy moszek mondat. Mi volt a brit cél? Kamerun körbe ment Európába, végigjárt az Európai Unió összes országát, eljött Pestre is, bejelentette, hogy egy alfa hím, én ezt nem tudom értelmezni, meg a püspök úr előtt óvatosan szeretnék fogalmazni, mert kitért a nyilváról, és neki az igaza. Ő bejelentette azt, hogy amit akar életében eléri. Nem érte el. Rengeteg kedvezményt szedett össze, hazament és elvesztette a választást. Zárójel. Ő nem volt köteles kiírni a népszavazást. Kiírta, megbukott. 52-48-ra jött a mély. A mély azt mondta, hogy 17 fős többséggel nem tudja Nagy-Britániát vezetni, kiírja a választást. Úgy nézett, hogy óriási győzelmet arat. Nagy-Britániába jött néhány terror merénylet, és mély megbukott. Kisebbségi kormányt alakít, ettől kezdve a pozíciói kiszámíthatatlanok. Vissza az USA-hoz. Mi az, amit nekem az USA-ról tudni kell? Egy. Néhány éve az Egyesült Államokban az újszülött gyerekek többsége színesbőrű. Bocsi, ez azt jelenti, hogy egy vagy két generáció múlva az Egyesült Államokban a lakosság többsége színesbőrű lesz. Mondom magyarul, Obama elnöksége nem egy csoda volt, egy folyamat első állomása. Az USA-ban hagyományos rendszer van, ahol angolszász férfi protestáns vezetés volt, egy kivétel volt, 60-tól 64 január 20-tól formailag 63-ig a meggyilkolásáig John Fitzgerald Kennedy, aki katolikus volt. És most bejön egy színesbőrű Obama, zárójelbe jegyzem meg, belátható időn belül az USA-ban. Színesbőrű emberek tömege fog a vezetésbe bekerülni, és kompromisszumokat kell kötni. Ez azt jelenti, hogy meg kell nézni, hogy hogy tudnak együttműködni fehérek, az ázsiaiak, a spanyolajkúak és a feketék. Nincs ember, aki ma erre tudna válaszolni. Az Egyesült Államok helyes szerepe a világban csökken, de óriási a fölénye high-techben, katonai kápusz szertkutatás fejlesztésben, hadiparba és néhány egyéb dologba. Ezt kihasználja. Én mindig elmondom, ha én lennék az amerikai elnök, én is kihasználnám. Csak más a pozícióm nekem itt Európában. Tudok-e én, mint Európa hírszerzést folytatni? Igen. Miért nem csinálom? Mert nincs rá pénzem és nincs rá képességem. Ha én, mint Európa hasonló műholdas hírszerző rendszert akarnék kiépíteni, mint az USA, akkor a GDP-ből bele kéne tenni egy olyan 6-8%-ot. Amelyik kormány ezt megkérdeti, az megbukik. Mi az, amit még tudnom kell az USA-ról? Tavaly választási harc volt. Én mindig elmondom, hogy egyetemi tanár vagyok, tehát teljesen máshogy tudok fogalmazni, mint egy politikus, más a mozgásterem. Én úgy gondolom a mai fejemmel, hogy a két amerikai elnök jelölt egyike sem alkalmas elnöknek. Az egyik Hillary Clinton 68, a másik Trump 69 éves volt tavaly. 65 év felett nem lehet Budapesten, Magyarországon aktív egyetemi tanár valaki, mert már szellemileg nem olyan. Akkor tessék eldönteni azt, hogy 68 és 69 évesen, magánfőiskolák kivételek mielőtt rám szólnak, az tényleg más jogszabály szerint, hogy lehet-e valaki úgy amerikai elnök, az egyik egy vélig sértett hölgy, aki soha nem tudta földolgozni férjének a szexuális ügyeit,
A másik egy olyan politikus, akinek soha aktív politikai tapasztalata nem volt. Amit most Trump csinál, az hihetetlen. Rengeteget vagdalkozik. Nagyon sok mindenben igaza van. Lejött a fővonalról. Ezt Európa nehezen fogadja el. Tehát jelenleg itt tartok a két vezetésnél. 2017-ben, január 2-án az első interjúban, ami önnel készült, úgy fogalmazott, hogy 2017-ben nem lesz béke. Nos, ez bejött. Ez a előadás sorozat, ami Európa és migráció kapcsolatát, kérdéskörét öleli fel, azt hiszem, hogy jószerivel minden magyar állampolgár választ kap, egyébként is, hiszen gyakorta látjuk. Nézzük meg a mostani helyzetet annak tükrében, hogy 2017-ben szerencsém volt ott lenni tusványosan, ahol Orbán Viktor miniszterelnök úr felvázolta azt, hogy mi vár ránk. Jó-jósnak bizonyult, nyilván annak is köszönhetően, hogy remek biztonságpolitikai szakértőkkel veszi körül magát. Nos, az elmúlt időszak történéseit ismerjük, ugyanakkor mi várhat ránk valóban a következő időszakban? Gyakorlatilag ott tartunk, hogy a II. Világháború vége óta ezen a földön békés nap nem volt. Ott tartunk, hogy napi 20-tól 22 háború van. Tusnádon én is tartottam előadást, ahol kb. 150-180-an voltak. Járom a világot, jól érzem magam, nem szeretek előadni. Azt lehet mondani, a helyzet egyre átláthatatlan, a feszültebb. Bármely pillanatban kitörhet egy háború Korea kapcsán. A közel- és közép-kelet forrong és háborúk vannak, az arab tavasz mindenütt bukáshoz vezetett. Fekete-Afrikában különböző terrorszervezetek vannak, ott tartunk, hogy az iszlám állam pár hónapon belül megsemmisül, de helyette egy teljesen új jellegű terrorszervezet fog létrejönni, vagy Afrikában, vagy Dél-Kelet-Ázsiában. Máshogy fogalmazva, a föld nem lett biztonságosabb. Az Európából bejövő migránsok döntő részéről nem tudjuk, hogy kicsoda. A bejövő ellenőrzhetetlen tömegben vannak és lehetnek terroristák. Egy modern Európában a bejövő migránsok, akiknek jelentős része analfabéta, semmilyen szakmája, semmilyen nyelvtudása nincs, nem tudnak integrálódni. A feszültség nő az őslakosság és a bejövők között, ettől kezdve igazi biztonságról rendkívül nehéz beszélni. A migráció kérdésköréhez szervesen hozzátartozik az Európai Bizottság mostani elmarasztaló döntése. Mi a teendő? Hiszen azt nagyon is jól tudjuk, hogy azért valamilyen szinten kötelez, ugyanakkor a külügyminiszter úr azt mondta, hogy ez arra nem kényszeríthet bennünket, hogy a kötelező kvótát érvényesítsék Magyarországon. Ez egy döntés, ami Magyarországot még nem kötelezi. Azt látni kell, hogy a kvótát egyetlen ország teljesítette az EU-27-ből, britekkel 28-ból ez Málta. Egy ország teljesítette 90%-ra, ez Finnország. Gyakorlatilag az országok nagy része nem hajtotta végre. A létszám valamivel több mint 20%-át vették el összességében az Európai Unió államai, és a legutolsó fölmérések egyértelműen bizonyítják, hogy az Európai Unió egyetlen országa sem akar migránsokat. A magyar kormány elkötelezett nyilvánvaló, viszont a mostani német választások mennyiben befolyásolhatják a német álláspontot, hiszen, mint tudjuk, ez meghatározó. Németország Európa vezetője volt, van, lesz. A brit kilépés után ez sokkal erőteljesebb, mint korábban volt. A jelenlegi ismereteink szerint kb. 40%-on áll a vezető CDU-CSU, tehát Merkel vezette párt. A kérdés az, hogy kikkel akarnak összefogni, több lehetőség van. Van egy kis koalíció a liberálisokkal, ha többséget alkotnak, egy kis koalíció a liberálisokkal is, a zöldekkel, ez már biztos többség. Egy szóval jöhető nagy koalíció a szociáldemokratákkal, logikailag Schulz nélkül, de ezt ma még nem lehet megmondani. Magyarország alapvető célja, hogy Berlinnel jó kapcsolatokat kell kialakítani, meggyőződésem szerint ezt fogjuk csinálni. Egyetlen egy kérdés még az, hogy Macron megjuhászodott, ha úgy tetszik, és gyökeresen más álláspontot kezd el képviselni, az segít nekünk? Gyakorlatilag a macroni álláspontba belejátszott az, hogy Franciaországban népszerűsége minimálisra ment le, az, hogy tudomásul kell vennie, hogy vasárnapig azt mond, amit akar, de hétfőtől újra Berlini a vezető szerep. Macron alapvető célja a reformok elérése Franciaországban, ehhez keresi a visegrádi négyek támogatását. Az a politika, amit elkezdett alakítani, hogy Európát megosztja, úgyhogy ezt nem mondja ki, nem jött be, és jelenleg Macron próbálkozik egy új stílussal, hogy ebből mi fog bejönni, ezt néhány héten, hónapon belül meg fogjuk látni.